Sok szeretettel üdvözlöm kedves vendégeinket. Nagyon szépen köszönöm dr. Grantier Attila csillagász, író, énekesnek, hogy elfogadta a Dialógkapták könyvesbolt meghívását. Köszönjük a Tudásközpont dolgozóinak és vezetőinek ezt a szép nagy termet. Bocsánat, de hallható volt eddig biztosan. A könyvesboltban nem fértünk volna el. Attila, átadom neked a szót, és mindenkinek tartalmas, szép estét kívánok szeretettel. Köszönöm szépen, nagy örömmel köszöntök mindenkit. Nagyon örülök, hogy itt lehetek, és egy olyan különlegesen gyönyörű témáról beszélhetek, mint karácsony témája, és hogy olyan különös gondolatokat tehetek közzé és újságolhatok el, amik annak idején, amikor megszülettek bennem, amikor rájuk találtam, nekem is nagy örömet okoztak. És hogy volt ennek az egésznek az útja, soha életemben nem gondoltam volna, hogy karácsonyról fogok valamikor könyvet írni, vagy előadást tartani. És én egyszerűen csak a csillagász lévén azért mentem el csillagásznak, mert érdekelt a világegyetem természete, a világegyetem titkai, és a 5 éves koromban kijelentettem a családi emlékezet szerint, hogy én csillagász leszek, és kérdezték, hogy miért, akkor azt válaszoltam, hogy azért, mert nekem a nappal kell foglalkoznom. Kár, hogy nem kérdezték tovább, és miért kell neked a nappal foglalkoznod, lehet, hogy akkor részletesen elmondtam, hogy azért, mert nekem a naptevékenységgel kell foglalkoznom, de nem kérdezték tovább, úgyhogy nem tudom, hogy tudtam-e 5 éves koromban, hogy miért kell nekem a nappal foglalkoznom, mert 15 éves koromban, 18 éves koromban és az egyetemen már nem tudtam, hogy miért kell nekem a nappal foglalkoznom, de végül is a sorsom úgy alakult, hogy a sorsom mégiscsak tudta, hogy nekem a nappal kell foglalkoznom, mert a végén mégiscsak rátaláltam a napra, és a napnak a tevékenységét vizsgáltam éveken keresztül, ahogy a többi napfizikus is, és csak hogy azzal a különbséggel, hogy bennem miután már vagy 6-8 éve foglalkoztam a naptevékenységgel, ilyen az ember, az agytekervények vannak, amikor úgy be tudnak állni, hogy nincs az a teherautó, amelyik meg tudná őket mozdítani. Hát az én agytekervények gyakran ilyen állapotban szenvednek, de nem teljesen reménytelen az eset, mert 8 év munkájával végül sikerült egy darab agytekervényt megmozdítani, amikor fölmerült bennem az a gondolat, hogy rendben van, hogy van naptevékenység, de hogyha a naptevékenység a napnak a tevékenysége, akkor a naptevékenység az öntevékenység. Na most ez a gondolat, ez valószínűleg nem merült még föl másban, nem azért, mert olyan rendkívül zseniális gondolat, hanem azért, mert annyira egyszerű, hogy senki nem gondol rá, de én már rájöttem akkor más ügyből kifolyóan, hogy jobb, hogyha valamit rendesen megértek, mint hogyha megyek előre, és közben nem vizsgálom meg pontosan, hogy hol járok, és mi az, amivel foglalkozom. Úgyhogy végül is rájöttem arra, hogy ez az a naptevékenység az, ha valóban a napnak a tevékenység, akkor az öntevékenység pedig rendkívül figyelemre méltó valami, mert az élő macskát a halott macskától azt különbözteti meg, hogy az élő macska öntevékeny, önmagát képes mozgatni, képes a fülét mozgatni, képes a farkát mozgatni, képes a lábait mozgatni, és a halott macska erre nem képes, és a nap pedig képes arra, hogy saját maga tevékenység és saját maga indítsa be, és saját maga irányítsa. Úgyhogy ott amikor ez a gondolat eszembe jutott, nem tudom, hogy sikerült ezt a gondolatot végül is megszülnöm, vagy magától merült föl, és akkor, ha magától, akkor nem biztos, hogy az én érdemem. De lényeg az, hogy megszületett, és akkor gondolkodtam rajta, hogy na most akkor, hogyha a nap tevékenység az öntevékenység, akkor az azt jelenti, hogy a nap élő, de hát tudjuk-e, hogy mi az, hogy élet? És az öntevékenység elége ahhoz, hogy az öntevékenység alapján azt mondjuk, hogy ha a nap öntevékeny, akkor biztos, hogy élő.
tulajdonképpen mit is értünk az élet alatt, és hogyan lehet ezt megérteni. És 2002-ben jelent meg egy könyvem, az a cím, hogy az Élő Világegyetem könyve, ahol ezt a gondolatmenetet nem vittem végig, hanem a sok fontos ötletem merült föl, és akkor valamelyik másik ötlet szálán futott tovább a gondolatmenetem. Most azonban újraírtam ezt a könyvet, illetve már sokszor újraírtam, de most meg is jelent az egyik újraírt változat, a 2012-es változat, és ebben visszakanyarodtam az eredeti gondolathoz, mert mindig a legegyszerűbb gondolatban van elrejtve a lényeg, és akkor elkezdtem azon gondolkodni, az öntevékenységet hogyan lehetne igazából megérteni. Azt szokták mondani, hogy ha valami öntevékeny, az nem biztos, hogy él, mert az, ami magától mozog, arra szokták azt mondani, hogy ha valami magától mozog, az él, de ez nem lehet igaz, mert például ott van a mozdony, és hogyha a mozdony is magától mozog, mert ránézünk és látjuk, hogy mozog, és a mozdonyról tudjuk, hogy nem él, tehát akkor ami magától mozog, az nem biztos, hogy él, mert a mozdony is magától mozog, és a mozdony nem él. Ez szokott lenni egy ilyen érvelés, és ez engem is becsapott, de nem sokáig, csak 20-30 évig, és most, ahogy miután írtam erről a témáról egy könyvet, ezek után, ami azt jelenti, hogy feltételező, hogy elmélyedtem a tárgyban, most, ahogy újraírtam, akkor leesett a tantusz, és rájöttem arra, megint megmozdult egy agytekervényem, és akkor rájöttem arra, hogy a mozdony úgy néz ki, mintha magától mozogna, de nincs a világon egy mozdony sem, amely képes arra, hogy magát indítsa be. Mert a mozdonyokat fogadni mernék, hogy mindig a mozdonyvezető indítja be, és nem maga a mozdony. És épp ez a lényeg, hogyha már valami, ha meglökök egy halott macskát a jégmezőn, akkor az úgy mozog magától, de attól nem élő. Ugye a mozdony is, ugye, hogyha elindított a mozdonyvezető, akkor mozog, de csak azért, mert tehetetlen, ugye. Az nem jelenti azt, hogy élő. Akkor lenne valóban élő a mozdony, hogyha magát mozgatná, de nem mozgatja magát, ő csak tehetetlenül gurul. Akkor mozgatná magát, hogy maga indítaná be magát. És lehetséges akkor, nem biztos, hogy kell hozzá mozdonyvezető, mert hogyha van egy kallantyú, ami beindítja a mozdonyt, és mondjuk ráesik egy halott macska, véletlenül arra a kallantyúra, akkor egy halott macska is be tudja indítani, úgy mond a mozdony. De az a helyzet, hogy az élő lényeknél nem elég őket beindítani, hanem folyamatosan újabb és újabb műveletekre van szükség ahhoz, hogy az élőlény irányítani tudja a mozgását, tehát folyamatosan kell, hogy érjék ezek a hatások, vagyis potyogniuk kell a halott macskáknak, és mégpedig pont úgy, hogy éppen az legyen az eredmény, amit az élőlény akar, úgyhogy hát nincs annyi halott macska a világon, ami olyan ügyesen tudna potyogni, hogy pontosan az jön ki belőle, amit az élőlény szeretne. Tehát tulajdonképpen a mozdony csak látszólag mozog magától, valójában mindenki könnyen beláthatja, hogy a mozdony nem magától mozog, hanem a mozdonyvezetőtől, vagyis már benne van az élet. Na most akkor, hogyha ez így van, akkor az öntevékenység valóban lehet az életnek a lényege, de akkor még ezt meg kell gondolni, hogy hogyan csinálja a nap azt, hogy magát mozgatja. Mindenesetre előzetesen előre bocsátanám azt, hogy a nap, ha élettelen rendszer lenne, fizikai lenne, akkor már rég egyensúlyba kellett volna, hogy jusson, mert minden fizikai rendszer kiegyenlítődik, az energia mindig szétszóródik. A napnak van egy rendkívül bonyolult mágneses tere, és ez a mágneses teret a nap eltünteti, utána újra kibocsátja. Hogyan képes erre a nap? Hát ehhez is nagyon ügyesen kell megszerveződnie a nap mágneses terét változtató hatásoknak, tehát a napnak nagyon összetettnek kell lennie. És ahhoz, hogy pontosan olyan ügyesen változtassa a nap a saját mágneses terét, hogy eltüntesse teljes mértékben a mágneses terét, ahhoz rengeteg sok úgymond halott macskára lenne szükség, hogy minden a mágneses teret irányító kallantyúra pontosan úgy potyogjanak rá, hogy az eredménye éppen az legyen, hogy eltűnik a nap mágneses tér, és miután az egész mágneses tér eltűnt, és utána már nincs tovább, úgymond, akkor a napnak még mindig, a naptevékenységnek még mindig nincs vége, mert akkor az eltűnt mágneses tér egyszerűen csak elkezd újra termelődni. Ez aztán végképp elgondolkodtató, és tehát így, ez még mind bevezető ahhoz, hogy én rendesen végeztem a csillagászati munkámat, karácsonyban semmit nem is hallottam, nem is gondoltam, hogy afelé fog kanyarodni a gondolatmenetem, ugye még nem is látszik, hogy ebből karácsony lesz.
Na hát akkor így, akkor átélhetik, hogy mit átélhetitek, hogy én számomra is ez milyen meglepetés volt. De pedig a karácsony felé tartunk, csak még nem látszik. Tehát hogyan képes a nap a saját tevékenységét irányítani? Ugye a nap, amikor én magam irányítom a karomnak a mozgását például, ugye akkor én tudom, hogy én irányítom a karomnak a mozgását, mert úgy mozog, hogy én akarom, de vajon én hogyan csinálom? Mert azt még csak értem, hogy hogyha mondjuk meg akarok fogni poharat, akkor megfogom a poharat a karommal, de a napnak egyrészt nincsen karja, hogy ő irányítsa a saját mágneses térét, megfogja a mágneses erővonalait, és azokat úgy alakítsa, hogy éppen eltűnjön a mágneses tere, tehát a napnak még csak karja sincs. De tulajdonképpen az igazi rejtély ott van, hogy én hogy tudom a saját karomat mozgatni. És hogyan tudom a saját karomat mozgatni? Úgy tudom, hogy az agyamban van egy kallantyú, amire nem halott macskák potyognak rá, hanem valami más. És én képes vagyok egy döntést hozni, ugye az elzsírosodott agytekervényeimet egy billentyűt le tudok nyomni, és akkor, hogyha én lenyomom ezt a billentyűt az agyamban, akkor az beindít egy olyan bioáramot, aminek a révén a karom fölemelkedik. A kérdés csak az, hogy hogyan tudom én az agyamban ezt a billentyűt, a bezsírosodott agytekervényt megmozdítani. Mivel? Az akaratommal? Na igen, hát gondolom, hogy az akaratommal nyilván. De az akaratom úgymond, az nem anyagi, nem igaz? Na most akkor, hogyha én azt mondom, hogy nem anyagi, akkor jönne egy vita ellenfelem, és akkor azt mondja, mondjuk egy materialista, aki azt mondja, hogy minden, ami létezik, az csak anyagi lehet, és akkor azt mondja, hogy na Attila, akkor most szabadon foglak, bebizonyítom, hogy tévedsz, nem lehet igaz az, amit mondasz, mert hogyha az akaratod az nem anyagi, akkor az olyan, mint a kísértet. Na most lehet, és hogyha az agyad pedig anyagi, elismered, persze elismerem, akkor kísértet új, akkor nem lehet játszani egy anyagi zongorán. A kísértet, hogyha megfeszül akkor, és hiába akar zongorázni azon a zongorán, a kísértet úgy, akkor nem lehet lenyomni az anyagi billentyűt, ugye? Akkor viszont én hogy tudom az akaratommal lenyomni az agyamban a billentyűket? Na most ezen is sokat gondolkodtam, sok évtizeden keresztül, de végül megtaláltam rá a választ. Arról van szó, hogy az akaratom, hogy itt ott van a hasonlat azért csántít, mert addig, ameddig a kísértetek nem biztos, hogy léteznek, addig az akaratom egész biztosan létezik. És az akaratom nem csak, hogy létezik, hanem az akaratomnak van egy energiája. Ugye van olyan, hogy valakinek van akaratereje, erősebb akaratereje, van gyengébb akaratereje. Az akaratom egész biztosan létezik, és amikor döntést hozok, akkor az bizony egy bizonyos energiát jelent, és ez az energia ez képes, az energia azt jelenti, hogy munkavégző képesség, tehát akkor képes munkát végezni, mégpedig az anyagon, tehát az akaratom, ha nem is anyagi, de energiája van, munkavégző képessége van, tehát felfedeztem valamit, hogy a szellemi létmódnak lehet olyan energiája, valóságos munkavégző képessége, amivel egy valódi akarat képes lenyomni egy anyagi billentyűt, ha érthető, amit a gondolatmenetem. Nem egy egyszerű dolog, de ugyanakkor nagyon lényeges és mélyreható. De ilyen az élet, mélyreható. Mi tulajdonképpen mélyreható, csodálatos lények vagyunk. Igazából testetlen szellemek vagyunk, olyan szellemek, amik azonban egy csodálatos képességgel ruházott föl bennünket a természet. Képesek vagyunk a szellemi mi voltunkat rábírni arra, hogy anyagi billentyűket nyomkodjanak le. És annak megfelelően, hogy óhajtunk valamit, például én azt óhajtom, emelkedjen föl a karom, és a karom fölemelkedik. Nekem csak óhajtanom kell, hajoljon be a kis ujjam, és már be is hajlott. Ugye? Játszik könnyedséggel, hajlítom be annyiszor a kismet, ahányszor akarom, az óhajomnak megfelelően. Nem is kell gondoskodnom arra a kivitelezésről, mert magától megy minden, mint Aladdin, amikor a csodalámpát megdörgöli, és a dzsinn azt mondja, hogy kívánj bármit, és én teljesítem. Nekem is nem kell más tennem, csak kívánnom azt, hogy hajoljon be a kisujjam, a részleteken nem kell törődnem, a dzsinn az minden teljesít. A kisujjam úgy behajlik, mint a pinty. És nem egyszer, hanem akárhányszor. A karom úgy emelkedik föl, ugye nem kell törődnem a részletekkel, csak az óhaj kell, hogy elhangozzon, és minden magától valóra válik, mint
valami gondoskodik róla, valami láthatatlan szellem. Hát itt van a szellem bennünk, és ez a szellem, ez valóságos szellem, nem olyan, mint a kísértetek a régi kastélyokban, mert ez egyfolytában lázasan tevékenykedik, és ennek köszönhető az, hogy időnként még gondolatok is eszébe jutnak az embernek, és ha ez így van, akkor hogyan lehetséges ez? Ez úgy lehetséges, hogy most már kezdek közelíteni a karácsonyhoz, hogy még egy nagyon izgalmas lépést meg kell tennünk, ez pedig az, hogy hogyan vagyok én képes az akaraterőmmel megmozdítani egy billentyűt az agyammal. Úgy tudok megmozdítani egy billentyűt, hogy én az akaraterőmmel egy energiát közlök, de mivel közlöm az energiát? Nem közvetlenül azzal a billentyűvel, ami az agyamat átállítja, hanem létrehoz az egész kozmikus űrt betölti egy kvantumvákuum. Ebben a kvantumvákuumban folyamatosan keletkezhetnek részecskepárok, ezt tanítja a fizika, és ezek a részecskepárok, hogy mitől keletkeznek, ezt a kérdést még nem igazán tette föl senki. Én viszont úgy gondolom, és azt mondják, hogy ennek nincs oka, de szerintem mindennek van oka, és amikor egy ilyen részecskepár keletkezik, annak van valamiféle energiája, de azt mondják, hogy itt megsérül, a fizikusok azt mondják, hogy megsérül az energia megmaradás, amikor egy ilyen részecskepár keletkezik. Magától teremnek a kozmikus űrben végtelen sok, vagy akárhány, számolhatatlanul sok ilyen virtuális részecskepár, és ezek azok, amik az anyag mozgását képesek irányítani. Mert ezek a részecskepárok azok, amik kölcsön tudnak hatni az anyaggal. Az akaratom képes arra, hogy a vákuumban létrehozza ezeknek a részecskepároknak a létrejöttét, és így tulajdonképpen egy ilyen a vákuumban, ebben a kvantumvákuumban, ami a szellemnek tulajdonképpen és az anyagnak, a szellem és az anyagi világnak a határa, ezen tud motozni és zongorázni az akaraterőm. És ez a kvantumvákuum az, ami létrehoz olyan virtuális részecskepárokat, amik aztán a valóságos anyagi részecskékre tudnak hatni. Hogyha ezt most nem tudom még érthetőbben elmondani, az azért van, mert egyrészt ez egy elég mélyreható folyamat, másrészt pedig az idő is elég korlátozott, és karácsonyra szeretnék kiukadni. Tehát ez azt jelenti, hogy abban, hogy az akaraterőm képes fölemelni a karomat, az azért lehetséges, mert a kvantumvákuumon keresztül hat az agyam a karomra és az agyamra, az agyi billentyűkre. A kvantumvákuum viszont egy kozmikus űr kitöltő terű asztalkám, ahol egyfolytában teremnek ezek a részecskepárok. Tehát az egész kozmikus űr kitölti, vagyis tulajdonképpen amikor én a karomat fölemelem, akkor az egész kozmikus űrt hozom mozgásba, az egész kozmikus űrben indítok el egy folyamatot, és akkor ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen egy kozmikus szellemet, egy kozmikus energiamezőt keresztül lépek kapcsolatba az agyammal, és hogyha ezt meg tudom tenni, akkor az azt jelenti, hogy ez a kozmikus energiamező, ez valahogy közvetlen kapcsolatban áll az én szellemi mi voltommal, tehát csak is kozmikus közvetítéssel tudok a testemre hatni, és hogyha ez egy élő kapcsolat, akkor ez a kozmikus közvetítő tényező, a kozmikus űr, a kvantumvákuum, ez valamilyen módon egy élő lény, egy élő szervezetnek fogható föl, és hogyha ez él, mivel kozmikus, ez fölveti, hogy akkor az egész világegyetem él. Na most ez az a pont, ahol találkozik ez a gondolat, hogy emelem fel a karomat, és az, hogy a nap hogyan idézi elő a saját önmagát irányítását, találkozik abban, hogy ha a nap valóban öntevékeny, akkor él, és az élet összefügg a kozmikus kvantumvákuumnak az élő mi voltával, és az pedig azt jelenti, hogy az egész világegyetem él. Tehát minden élőlény, a nap ugyanúgy, mint bármelyikünk, egy kozmikus élőlény segítségével hat az anyagra, tehát az egész világegyetem élő mi volta alapvető ahhoz, hogy bármelyik élőlény a saját testére tudjon hatást gyakorolni. Vagyis a világegyetem élő mi volt a alapvető eszköze és alapvető módja az élet folyamatok irányításának. Tehát az, hogyha létezik egy élőlény, a nap, vagy én, vagy bármelyikünk, az azt jelenti, hogy a világegyetem, ahhoz a világegyetemnek élnie kell, hogy közvetíteni tudja a szellemünk hatását
az anyagunkra, a testünk anyagára. És hogyha a világegyetem él, hogyha a nap él, mert öntevékeny, és hogyha az öntevékenységhez kell egy kozmikus kapcsolat, akkor maga a világegyetem él, és hogyha a világegyetem él, akkor eljutunk egy olyan képhez, hogy az a csillagvilág, amit a világegyetemnek nevezünk, az egy hatalmas nagy élőlény. Egy hatalmas nagy élőlény, ami fel van díszítve csillagokkal. Ott ragyognak ezen a hatalmas élőlényen a csillagok. Hogyan ezt most már elkerülhetetlen, hogy az ember ezt elgondolja, elképzelje magában, és hogyha elképzeli magában, akkor ott lát egy kozmikus élőlény, feldíszít, csak a csillagok látszanak rajta, amikkel fel van díszítve, tulajdonképpen egy láthatatlan élőlény. Hogyan tudjuk ezt mégis láttatni magát az élőlényt? Úgy, hogy az élőlényt jelképezzük. Ez a kozmikus kvantumvákuum láthatatlan, de azt tudjuk, hogy él. Milyen élőlényeket jelképezik egy olyan életformával, amit ismerünk. Milyen életformát ismerünk? Ismerjük a növényt, az állatot, az embert. Ezek azért földi életformák. Hogyha egy növényel helyettesítjük be a kvantumvákuumot, akkor adódik a fa. Tehát akkor mivel itt a világról van szó, az élő világegyetemről, akkor itt a világfa, az a világ élőlény növényi alakban. Na most akkor ott látjuk magunk előtt a világfát, aminek az ágain ott ragyognak a csillagok. Érthető eddig? És akkor így eljutottam odáig, hogy igen, az, hogy világfa az ismerős a mitológiából, valamikor ezt az emberiség elgondolta, tehát nem én vagyok az első, aki ezt kitalálta, mert a világfának a gondolata az közismert, az egész emberiség ismerte, és még ma is ismerjük, hogy a régiek tudtak erről. Hogy pontosan mit értettek a világfa alatt, azt nem tudjuk, de egy biztos, a világfa fogalmát ismerték, és a világfa fogalma az azt jelenti, hogy ott van egy élőlény, aminek az ágain ott ragyognak a csillagok, és amikor ezt megértettem, akkor mi történt? Akkor jött a karácsonyfa. Fölragyogott előttem a karácsonyfa, és akkor ugye majdnem leültem, hogyha éppen álltam volna, akkor majdnem leültem volna, mert eljutottam csillagászati kutatásaim során az élet, a naptevékenység eredetét nyomozva, az élet, az öntevékenység megértése után szaladva, eljutottam a karácsonyfához. Hát nem meglepő? Teljesen jóhiszeműen, ugye, hogy úgy mondjam, nem azt kerestem, hogy hú, de érdekes téma a karácsony, hanem miközben a világegyetemmel foglalkoztam, és az élet titkával, közben ennek nyomán fölragyogott előttem a karácsonyfa. De még azt hadd tegyem hozzá, hogy ha nem növényi alakban jelképezzük, hanem állati alakban, akkor milyen állatra gondolhatunk? A csodaszarvasra. Ugye, mert a csodaszarvasra mondják, ahány szőre szála, annyi csillag rajta. Ugyanez a gondolat állati alakban. Élő világegyetem állati alakban. Kozmikus kvantumvákuum állati alakban. Hogyha ember alakról van szó, akkor pedig meglátjuk, föl ragyog előttünk a csíksomlyói boldogasszony, Babba Mária, akinek minden porcikájából dől a fénysugár, ahogy ábrázolják Csíksomlyon, és majd lesz róla képem is. Tehát ember alakban boldogasszony, a természet anya az, akinek minden porcikájából ugyanúgy dől a fény, mint a világfának, minden porcikájából, és a csodaszarvasnak minden porcikájából. Ugye, és a boldogasszony is körbe van véve a csillagokkal, ahogy a csodaszarvasnak minden szőre szálán, és ahogy a világfának minden ág csúcsán, és ahogy a karácsonyfának minden csúcsán, minden ágán, tehát azért díszítjük föl a karácsonyfát égő díszekkel, mert ezek a világfát jelképezik. Azok a gyertyafények, amik a karácsonyfán szerepelnek, azok a csillagoknak a jelképei. A világfa magának az élő világegyetemnek a jelképe, a gyertyák pedig a csillagoknak a jelképei. Tehát így jutottam el a karácsony kutatásához, és amikor ez így megjelent, akkor rájöttem arra, hogy az ember a karácsonyfával köszöntötte, azáltal, hogy karácsonyfát állított, köszöntötte az élő világegyetemet, amivel tudatta azt is, hogy fölismerte a világegyetem élő mi voltát, és azt, hogy ő fölismerte és tudja, hogy kivel áll szemben. Ugye amikor valaki tudja, hogy velem áll szemben, akkor azt mondja, hogy igen, köszöntelek, Grandpér Attila vagy. Amikor az ember fölismerte az élő világegyetemet, akkor egy karácsonyfát állított.
És ebből a világegyetem tudhatta, hogy igen, az emberiség eljutott odáig, hogy fölismerte az élő mi voltomat. Érthető? Tehát ez egy köszöntés tulajdonképpen. És hogyha ez így van, akkor kikerülhetetlenül adódott pusztán ebből a természettudományos megközelítésből, hogy a karácsony ünnepe rendkívül ősi kell, hogy legyen. De hát én úgy tudtam, hogy ahogy karácsony ünnepe az 1640-es években, vagy 1600-as években Strasbourg városából terjedt el a karácsonyfa állítás szokása, hát akkor itt valami, ez nagyon más, mint az, amire így jutottam. Most melyik az igaz? Gondoltam, hogy nyilván maga ez a gondolatmenet annyira általános, annyira egyetemes, annyira logikai természetű, hogy ez bármikor bárki felfedezheti, tehát nincs időhöz kötve. Nem kell ahhoz az 1600-as években élni, hogy a karácsonyfa gondolata kirajzolódjon valaki előtt, és mivel a világfa jelképe is egy rendkívül ősi jelkép, a karácsony ünnepének, a karácsonyfa állítás szokásának rendkívül ősinek kell lennie. Megdöbbentő dolog az, hogy egy fát fényekkel díszítenek. Mi visz rá valakit arra, hogy egy fát fényekkel díszítsen, amikor nincs a földön olyan fa, amin fény lennének, különös önálló fényforrások lennének rajta. Az ember mégis egy ilyen tulajdonképpen szinte mesterséges díszítést alkalmaz, de ennek az azok, hogy van egy természeti háttere, ahogy megértette a világegyetemet, azért teszi ezt, tehát akkor ennek rendkívül ősinek kell lennie. Tehát a karácsony ünnepének rendkívül ősinek kell lennie. Na most akkor próbáltam megérteni, hogy tényleg így van-e vagy nincs, és akkor rájöttem arra, először is a csillagászati tényeket kerestem, mint csillagász, hogy a karácsony ünnepét a téli napfordulókor ünnepeljük. A téli nap nem véletlenül, mert ez a leghosszabb éjszaka, amikor a nappalok a legrövidebbek, és ettől kezdve december 21-e után már a nappalok egyre hosszabbak lesznek, a nap újra erőre kap, újra egyre tovább lesz fönt az égen. Tehát ez tulajdonképpen egy sorsforduló, a nap eddig gyengül, és a nap ettől kezdve erősödik. Tehát a nap itt újjászületik. És mivel a napot úgy fogták föl az őseink, hogy az élő világegyetemnek a hozzánk legközelebb eső kozmikus központja, erőközpontja, tehát azzal, hogy a nap újjászületik, a világegyetem születik újjá, tehát akkor tulajdonképpen december 21-én kell ünnepelni a világegyetem újjászületését. Tehát ez is egy olyan gondolat, ami független attól, hogy 1600-ban járunk, vagy akárhányban, hanem ez is egy időtlen gondolat. Tehát ez is egy nagyon ősi gondolat lehet, és kell, hogy legyen. És érdekes egyébként, hogy a csillagképeken, azokon a csillagképeken, amik az égen ugye ott ragyognak, ott szinte meg van írva a karácsonynak a magyar mondája, mert ilyenkor, még december elején, éjfélkor még a Nimród csillagkép van éjfélkor éppen a fejünk fölött, éppen az delel éjfélkor. Azonban a Nimród a nagyvadász, amit most Orion csillagképnek neveznek. Könnyű felismerni az Orion csillagképet arról a 3 csillagról, ami egy vonalban van, ez az Orion öv. Azonban mire karácsony lesz a téli napforduló ünnepe, addigra már nem a Nimród csillagkép áll éjfélkor pontosan a fejünk fölött, hanem az ikrek csillagkép. Nimródnak az utódai, tehát az ikrek, milyen ikrek? Hunor és Magor. Nimródnak a fiai, Hunor és Magor. Tehát a magyar eredetmonda oda van írva az égre olyan jelképekkel, amik nemzetközi nyelven a magyar eredetmondát hirdetik. És ez összefügg karácsonnyal, tehát valahogy amikor Hunor és Magor átveszik a Nimródtól a stafétabotot, ugye a magyar királyságot, akkor egy sorsforduló zajlik le az emberiség életében, újjászületik az emberiség. Na most, hát ezek a csillagképek maguk, a csillagképek elnevezése, az, hogy ikrek és az, hogy Nimród, ez mind sok ezer éves, tehát ez mutatja, hogy maga ez a gondolatkör sok ezer éves, tehát karácsony ünnepe is sok ezer éves lehet. A régészeti tény, hogy az olyan kőkörök, mint például Stonehenge, ezeknek a közepén
pontosan a téli napfordulókor hatalmas tüzeket raktak, és ezeknek a tüzeknek a nyomait megtalálták például Stonehenge-ben is, és a kőköröknek, a kőoszlopainak a tájolásával a csillagászok megállapították, hogy itt december 21-én pont ott kelt föl a nap. Newgrange-ben is lehet látni, hogy csak akkor és csak akkor világít be a napsugár végig a folyosón, egészen a központi oltárig december 21-én hajnalban. Pont így építették meg, így alkották meg. Tehát a téli napforduló idején akkor tartották azt az ünnepet, ami hatalmas tűzgyújtással járt. Miért gyújtották azt a tüzet? Azért, mert a földi tűz gyújtásával kifejezték azt a vágyukat, hogy az égben is gyulladjon ki egy tűz, az újjászületésnek a lángja, az életnek a lángja, és ahogy, ha bennem kigyullad egy érzés, és akkor a páromban szintén kigyullad egy érzés, az emberi kapcsolatnak, a szerelmi kapcsolatnak különösen megvan ez a kölcsönös jellege, hogy az egyik érzés a másik emberben, de még a művészi élményben is benne van, hogy az egyik érzés, amikor kigyullad egy emberben, a másik emberben is kigyújt egy érzés. Ennek a szellemi folyamatnak, vagy lelki folyamatnak a párja az, amikor ezt az ember jelképekkel, vagyis anyagi formába öntve mondja el ezt a gondolatot, tehát tüzet gyújt azért, hogy az égi tűz újjászületését, kigyulladását elősegítse. És hát erről még fogok beszélni, és ezek sok ezer évesek, és Magyarországon külön lehetne sokat beszélni arról, amit az Attila és a könyvek című, Attila és a Hunok című könyvünkben édesapámmal külön fejezetet írtunk róla a magyarországi kőkörökről, hogy Magyarországon 2500 évvel korábban már léteztek Stonehenge-nél nagyobb kőkörök, és minden bizonnyal innen indultak a Kárpát-medencéből, a kőkörök állításának a szokása a Kárpát-medencében indult, körülbelül időszámításunk előtt a 5700 körül, amikor itt a Voneldisz és Kerámia népe a Európa magas műveltségét hordozta. Tehát régészetileg alátámasztható, hogy a magyarságnál, illetve a Kárpát-medencei népnél a december 21-ének a megünneplésének vannak olyan régészeti nyomai, amik legalább 7000 évesek, tehát nem időszámításunk után 1600-ban kezdődtek ezek a téli napfordulós ünnepek, a karácsonyi ünnepek, hanem sok ezer évvel ezelőtt. És aztán sok egyéb tényt is lehetne felsorolni, amit, hogyha valaki ezt a könyvbe belenéz, vagy a tartalmi jegyzetébe, vagy akár itt, akkor láthatja, hogy ez sokoldalúan nyelvészetileg, és a népmesék és a történelmi tények, vallástörténeti tények, néprajzi tények is mind arra utalnak. Maga a fenyőfának a neve is, ugye fenyőfa, fényfa. Érdekes, ugye az elnev, benne van az, hogy fényfa. Amikor elneveztük a fenyőfát, fenyőfának, akkor már megvolt a gondolat, a karácsony gondolata, hogy fényekkel díszített fa. Mikor nevezhették el a fenyőfát fenyőfának? Hát a magyar nyelv kialakulásának az időszakában. Mikor alakul ki a magyar nyelv? Eltérnek a vélemények, de hogy nem 1600-as években, az biztos. Tehát akkor a karácsonyfa gondolata a magyarságban jóval korábban meg kellett legyen, nem akkor, amikor Strasbourgban elkezdtek az utcán karácsonyfákat állítani. Tehát a karácsony ünnepe sokkal ősibb kell, hogy legyen. Na most nézzük akkor, igen, hát rengeteg sok ünnep kapcsolódik a karácsonyi ünnepkörhöz, a betlehemezés, a reggelőhét, az eke égetés ünnepe. Hát ezek csodálatos, érdekes ünnepek. A lucabúza, a piros, fehér, zöld színhármas, ami az egész világon karácsony ünnepén különösen erőteljesen megjelenik, és nem az a lényege, hogy zöld a fa, fehér a gyertya és piros a lángja, és akkor ez éppen véletlenül piros-fehér-zöld, hanem nagyon sokféleképpen ki lehet fejezni karácsony gondolatát, és mindegy szinte, hogy miből állítjuk elő a zöldet, a pirosat és a fehéret, mert csak a piros, fehér és zöld, ez a kombináció, ez a szín együttes számít, írják a néprajzosok, nem csak Magyarországon, hanem máshol is. Tehát a piros, fehér, zöld az valahogy a karácsony ünnepének a kifejeződése, ami pedig azt mutatja, hogy a karácsony valahogy magyar ünnep lehetett. Hát ezeket részletesen alátámasztom, pontos szakirodalmat megadom. Mutatja, hogy milyen messzire el lehet menni egy csillagászati alapon fölmerült gondolat, milyen részletekben igazolható, még néprajzilag is. És hát maga a Luca napja, ugye itt van például ostya, petrezselyem, gyertya. Ez egészen más, de ez is megfelel ugyanúgy a
piros-fehér-zöldnek, írják a néprajzosok. Aztán létezik egy bizonyos termőág, ami szintén háromág, ami egy tőben fut össze, ami az egy-háromsággal kapcsolatos, és ami szintén zöld, piros-fehér-zöld összefüggésben jelenik meg szintén, tehát sok minden igazolja. Nagyon gazdag hagyománya van, ami arra utal, hogy nagyon ősi, biztos, hogy nem az 1600-as években kezdődött a betlehemezés szokása, mert az sok ezer éves múltra tekinthet vissza, tehát hogyha ez a karácsonyi ünnepkörhöz tartozik, akkor már csak néprajzi alapon is bizonyítható, hogy karácsony ünnepe ősrégi. A nyelvészetről még sok mindent lehetne mondani, történelmi tényekről is. És aztán ott van például a népmesékben az égigérő fa, a tetejetlen fa. Édesapám Grand Pierre K. Endre külön tanulmányt írt erről, és a Diószegi Vilmos kiemeli, hogy az égigérő fa nemzetközileg, tehát nem csak Magyarországon, hanem külföldön is, az égigérő fa népmese típust kimondottan magyar népmese típusnak tartják, sokkal gazdagabb és több elemet tartalmaz, és jobban megőrzöttek az elemek itt a magyar nép műveltségében, mint a más népeknél, ami pedig arra utal, hogy más népek vették át. Tehát az égigérő fa motivuma, ami a karácsony, az égigérő fa tulajdonképpen a kozmosz, a világfának és egy jelképe. Azért ér égig, mert maga a világfáról van szó, és a világfa persze már csak olyan, hogy az égig ér, mert maga az egész ég az, amit megjelenítünk a világfa gondolatával. Na most a vallástörténetből szintén lehet érvelni. Na most akkor nézzünk egy-két érdekes tény. A rómaiak, tehát 2000 évvel ezelőtt mondjuk, a rómaiak a téli napforduló idején az aranykor visszatértét várták. Tehát érdekes, hogy 2000 évvel ezelőtt még annyira erősen élt az aranykornak a tudata, hogy amikor eljött karácsony ünnepe, hogy újjászületik a világ, hogyan szülessen újjá, hát úgy, hogy az aranykor jöjjön vissza. És akkor nagyon erős volt a bizalom abban, hogy most már tényleg nem sokára visszajön az aranykor. Hát sajnos azóta eltelt több mint 2000 év, és most már az sincs meg, hogy reménykedni. Na most már tényleg közel van az aranykor. Hát egy kicsit nem ebbe az irányba változtak a dolgok, viszont mutatja, hogy nem is olyan régen még közelebb éreztük magunkhoz az aranykort. Ma már ez meglepetés a számunkra, mert úgy eltávolodtunk az aranykortól gondolatban és lélekben, hogy karácsonykor nem hiszem, hogy sokan reménykednek benne, hogy azért, hogy most karácsony alkalmából, ugye, ha reménykedünk, akkor, vagy karácsonyt megünnepeljük, akkor azáltal esetleg még hamarabb visszajön az aranykor. De akkor ezek szerint eredetileg ez így volt, vagy réges-régen így volt. Tehát van valami abban, hogy ha a világ újjászületik, akkor helyre zökken, akkor visszaáll a természetes rend, tehát visszajön az aranykor, és nem kell egy természetellenes társadalmi berendezkedésben élni, mert ez egy mulandó jelenet csak az emberiség történelmében. Aztán milyen érdekességeket találtam még? Csak egy pár dolgot tudok kiemelni. Denis Snodgrassnak a tanulmányában, ami a Világhálón is megtalálható, megemlíti, hogy Kronosz tiszteletére rendezett görög fesztivált Rómában Szaturnáliaként, Babilonban pedig a szakák ünnepének emlegetik. A szakák ünnepe pedig nagyon érdekes, mert a szakák az szkítáknak a neve Közép-Ázsiában, a perzsáknál például. Tehát, hogy ez egy magyar eredetű ünnep lehet. Na most ez a szaka ünnep, ez nagyon érdekes, mert többek között azért is, mert ilyenkor a társadalmi szerepek felcserélődnek, és ebben kifejeződik az a fajta, hogy a hatalmat le lehet rázni, és ebben szintén az aranykori szemlélet, hogy visszajön a pünkösdi királyság eszméje, ugye, hogy nem a földi hatalmasságok mulandóak, és igazából van valami mélyebb, természetesebb rend, amikor minden ember egyenlő. A szakák ünnepére ez volt jellemző, és ez a magyar pünkösdi király eszméjében még mindig megtalálható. Na most egy kis történelmi hátteret hadd adjak. Kezembe került egy német nyelvű szakkönyv, egy monográfia, vagyis ami egy bizonyos tárgykört kimerítően ismertet. Egy hamburgi régész professzornak, Blagoje Govedaricának a német nyelvű könyve 2004-ben jelent meg, és ebben azt írja, hogy időszámításunk előtt 5100 körül Erdélyből áramlott ki, az egyes számú, na nézzük csak hát, ha működik ez, igen, Erdély
itt van a Kárpátok, Erdély és a Felső-Tisza, ez a Tisza, és a Felső-Tisza környék egyetlen egy kultúrkörzetet alkotott, ez az egyes számú kultúrkörzet. Időszakos körül 5100-ban ez kiáramlott ide az Aldunához, ez a Fekete-tenger, és létrehozta ezt a sok-sok települést, majd innen létrehozott egy harmadik kultúrkört, ez a Meótiszi, egy negyediket ez a Volga-kámai, és egy ötödiket ez a Kaukázusi. És itt megvizsgáltam, és több tanulmány, Igor Manzura például az Oxford Journal of Archaeology-ban, az Oxfordi régészeti szakfolyóiratban is megjelentetett adatokat, amiből kikövetkeztettem, hogy legalább 800 000 fő áramlott ki Erdélyből, 800 000 fő és milliós nagyságrendű. Abban a korban 7000 évvel ezelőtt ez óriási nagy szám volt, ma se kicsi. És akkor ezek benépesítették ezt az egész körzetet, vagyis ez itt az Urál. Tehát az Uráltól a Kárpát-medencéig egyetlen egy egységes népesség lakott, amelyiknek az ős hazája itt van az Erdély, Felső-Tisza, Kárpát-medence környékén. És ez több mint 3000 éven keresztül fennállt békében, háború nélkül. 3000 év eltelt, itt az Urál, 3000 év elteltével itt az úgynevezett gerendavázás kultúra népe lakik, akik a kimmereknek az elődei, az Uráltól keletre pedig az andronovói kultúra népe, amelyik a magyaroknak a közvetlen elődje, sok régész szerint, és ezek a szkítáknak az elődei, de ugyanakkor a magyarok elődei is, ez is mutatja a szkíta magyar rokonságot. És a kimmerek és a szkíták között nincs semmi lényeges különbség, ez tulajdonképpen egy ugyanazon nép. Tehát tulajdonképpen a magyarok elődei időszakos körül 1900-ban, tehát 3000 évig itt folytonosan békében éltek, közben úgy látszik az egész eurázsiai síkságot benépesítették, és a magyaroknak az elődei így egy hatalmas nagy Ó-Magyarországot laktak, ami az egész eurázsiai síkságra kiterjedt, 4000 évvel ezelőtt, tehát jelezzük meg még egy időszakos körül 1900-ban vagyunk. 300 évvel később állapotot mutatok, és azt hiszem, hogy ez érdemes egy pillanatra ezt megegyezni. 1600-ban vagyunk, időszakos körül 1600-ban, és itt látható, ha látható, én most éppen nem is nagyon igazán látom, de igen, valahol itt látható egy kicsit elszíneződött körzet, ez itt időszakos körül 1600-ban, ez Kína. Ilyen picike, ilyen parányi. Ahhoz képest ez az Ordos körzet, ez a sárga folyó, az Ordos körzete nagyobb, mint az akkori Kína, és az egész eurázsiai síkságnak az Ó-Magyarországa, az pedig hát majdnem, hogy több mint 30-szor nagyobb, mint az ókori Kína, vagy talán 100-szor is nagyobb, mint ez a Kína, és mindössze 3600 évvel ezelőtt. Tehát mások voltak, fordítottak voltak az arányok, a magyarok voltak a nagy nép, és a kínaiak voltak a kicsik. És összesen 3600 év telt el. Na most menjünk, még egy ábrát mutatok. Eltelt időszak 1900-tól még 1000 év, időszámításunk előtt 800 és 600 között vagyunk, a Kína már jóval nagyobb, ez a fekete terület, itt van Ordos körzete, és innen a magyarok, hunoknak egy nagy csoportja átjön, vagy visszajön Európába. Látszik, hogy itt a görögökhöz is lemennek, és a Kárpát-medencébe is bejönnek. A görögökhöz, amikor lemennek, ezeket itt úgy hívják a kínaiak, hogy hunok, és amikor megérkeznek a görögökhöz, a görögök azt mondják, hogy megérkeznek hozzánk a szkíták. Tehát ebből levonom a következtetést, hogy ha én átmegyek Ausztriába, és engem nem úgy hívnak Grandpierre Attila, hanem úgy hívnak, hogy Attila Grandpierre, attól még ugyanaz vagyok. Tehát, hogyha egy népet úgy hívnak, hogy hun, és az a nép megy át Görögország, és ott úgy hívják, hogy szkíta, attól még az ugyanaz a nép. Tehát a szkíta és a hun az ugyanaz a nép. És ezekről írják a krónikáink azt, hogy ezek magyarok voltak. Tehát még jobban megerősíti másik szálon is. Tehát nem teljesen alaptalan, most ez egy külön előadást igényelne, hogy én ezt kimutassam, hogy ezek a szkíták és a szakák azok valóban magyarok. Mindenesetre érdekes a karácsonnyal kapcsolatban, hogy szaka amazonok, szaka nők, vagyis szkíta nők, vagyis magyar nők alapították meg Babilonban a szaka ünnepet. Tehát Babilonból vált világszerte ismerté a karácsony ünnepe, több mint 4000 évvel ezelőtt, erre megvan a forrás, Barbara Walker, Women's Encyclopedia of Myth and Secrets, tehát a nők titkainak és mítoszainak enciklopédiája 1983-ban jelent meg, és a 877. oldalon ott áll, hogy szaka amazonok alapították meg a karácsony ünnepét, és ez Babilonból terjedt el világszerte a görögökhöz, a rómaiakhoz, és onnan a mai világba.
Tehát magyar nőktől ered, 4000 évvel ezelőttről, de legalábbis Szaka amazonoktól ered karácsony ünnepe, és legalább 4000 éves, tehát nem a Strasbourg városából terjedt a karácsony ünnepe, hanem valóban sok ezer éves, írja ez az angol enciklopédia. De van más forrás is, megdöbbentő, hogy milyen tények tárolnak föl. Ugye mutatja, hogy az ember egy kicsit megkapirgálja a felszínét egy kérdésnek, utána bepillant egy olyan világba, amiről szinte semmit nem tudtunk. Én legalábbis így jártam vele. Na most akkor nézzük. Igen. A Earl Kant a Karácsony 4000 éve címmel írt egy könyvet. Tehát nem én vagyok az első, aki rájött arra, hogy a karácsony sok ezer éves. És ebben azt írja, hogy a karácsony Mezopotámiából, tehát Babilon környékéről terjedt el 4000 évvel ezelőtt, és teljesen egybevág a másik forrásban talált adattal. És egy másik ága a karácsony eredetének a Közel-Keletre és a Duna mentére vezet. Tehát a Duna mentéről és Közel-Keletről szintén elindult karácsony. Tehát hogy lehet ez? Ez úgy lehet, hogy ugyanaz a nép lakta, ugyanaz a műveltség, úgy ismerte föl ezt az alapgondolatot, hogy karácsonyt meg kell ünnepelni, mert az a világfának, a világegyetemnek, az újjászületésének az ünnepe. Tehát ez egy műveltség, egy nép, és ez az egy nép lakott Mezopotámiában ugyanúgy, mint Közel-Keleten és mint a Duna mentén, tehát már akkor magas műveltség volt itt, amikor Mezopotámiában magas műveltség volt ott. Csak erről kevésbé lehet tudni, mert ez Európa közepén van, és ez sokkal fontosabb. Ezért a modern világ valahogy úgy alakult, hogy ezt nem látta szívesen. William Walsh is írt egy könyvet, ami tulajdonképpen a Mikulás ünnepének az eredetéről, és ebben írja azt, hogy egy régi babiloni mese egy örökzöld fáról szól, ami egy holt fatönkből ugrott elő. A halott fatöng a halott Nimrodot jelképezi. Megint bejön Nimrod, tehát sok szálon egyre futnak a bizonyítékok, ami megerősíti az én értelmezésem szerint ezeket a felfedezéseket. A halott fatöng a halott Nimrodot jelképezi, az új örökzöld fa pedig arról adott hírt, hogy Nimrod új életre telt Tammuzban, a termékenység az élet istenében. Írja 1909-es könyvében ez az angol szerző. Na most, igen, Mike Gascoigne is azt írja a Karácsony igazi jelentése című könyvében, hogy a mennyek királynőjének volt a kisdede, fia, Nimrod, és a karácsonyfa egy olyan jelkép, ami Babilonból ismert, és karácsony este egy hatalmas fatönköt dobnak a tűzre. Érdekes, a skandináv népeknél, akik egyébként történelmileg kimutatható, hogy a szkítákkal nagyon erős kapcsolatban álltak, és őnáluk őrződött meg ez a karácsonyi fatönk égetés szokása, ami összefügg az ekeégetés szokásával, amiről egyébként amit már megemlítettem. Tehát nézzük, itt van a Baba Mária, láthatjuk, hogy minden porcikájába dől a fény, és hát itt van a kisdet, az tulajdonképpen a napnak valóban van koronája, és a mindenség királynője, Baba Máriának pedig 3 emeletes koronája van, mert ő az egyháromságnak az istene. Nimrod koronáját látjuk, az ég és földet összekötő szellemi lényekkel, és ugye Nimrodról azt elmondtam. Na most egy milyen érdekes dolog. Ipai Arnoldnak a magyar mitológiájában találtam egy olyan adatot, amitől égnek állt a hajam. Azt írja Ipai Arnold, hogy Galeotto Marcio, aki Mátyás király udvarában élt, és hát az iskolában ugye hallottunk Galeotto Marcióról, és ez a Galeotto Marcio azt írja, hogy ezt a szokást, mármint a karácsony szokását, eredetileg a magyaroknál divatozott, írja Ipai Arnold Galeotto Marcióra hivatkozva, behozatalát éppen a magyar pogány forradalmakkal hozza összefüggésbe. Tehát a magyaroktól ered a karácsony ünnepe, írja egy olasz Mátyás király udvarában. És hát Galeotto Marciónak a hitelességét hát nem biztos, hogy indokolt kétségbe vonni, különösen akkor nem, hogyha ennyi minden egyéb független szálon pontosan ugyanilyen eredményre találtunk. Tehát a magyaroknál volt meg a karácsony ünnepe, Árpád előtti magyaroknál, akiket pogányoknak neveznek, tehát ez egy ősrégi magyar ünnep.
a karácsony ünnepe, és hogy a karácsony jelképei is egy őskori hagyományt őriznek. Azok a gyümölcsök, az tulajdonképpen a bolygó, az aranyalmák, azok a bolygókat jelképezik, az örök fa, ugye a világfa istennőt, az egész világegyetemet jelképezi, az égitestek, azok a gyümölcsös gömbrészek az égitesteket jelképezik, a piramisszerűen elrendezett égő gyertyák az év során egyre növekvő és csökkenő világosságot, a fa csúcsán a fényes csillag a pályája delelőjén újjászületett napot. Tehát ez az ég újjászületésének az ünnepe. Igen, na most akkor ez a karácsony ünnepe, így tehát a világegyetem és az ember közötti kapcsolatnak is az ünnepe, az emberiség összetartozásának az ünnepe. Érdekes, amit találtam Aradi Évának a könyvében, aki a Hunok Indiában című könyvében azt írja, hogy a téli napfordulókor ünnepelték a hunok karácsony ünnepét, és a karácsony az az összes hun nép összetartozásának az ünnepe. Tehát akkor nem csak családi ünnep volt, hanem az összes hun népnek világszerte, hogy az egész eurázsiai síkságot akkor a hun-magyar népek lakták, és ennek az összes hun népnek az összetartozásának, akiknek a nemzeti színe a piros, fehér, zöld volt természetesen, ugye, tehát itt a magyar mi volta is ennek az ünnepnek többszörösen átüt, és az, hogy ilyenkor nem csak a családtagjai tartoznak össze egymással, hanem a magyarság minden tagja is összetartozik egymással, és az emberiség, és a magyarság és az emberiség is összetartozik, minden nép összetartozik egymással, és az egész emberiség összetartozik a világegyetemmel. Tehát itt egy ilyen gondolat valósul meg abban, hogy ennek az összetartozásnak minden tagja egyenrangú, mert a nap ugye mindenkire egyformán süt, mert mindenki az életnek a hordozója, és az élet maga a világegyetem legnagyobb kincse, és ezért van az, hogy karácsonykor a Szaka ünnepben a hatalom is úgymond, ami kialakult és mesterséges, földi létesítésű, az örök világrend nem tűri az ilyen mesterséges, természetellenes berendezkedést. Minden élőlény társ létező, egylényegű, egyenrangú, és ilyenkor ez a gondolat is nagyon szépen megjelenik. Karácsonykor még a magyar hagyomány szerint, a néprajzi lexikonban benne van, hogy az állatok is megszólalnak és elmondják a véleményüket a gazdájukról, úgyhogy ilyenkor minden lény egyenrangú, és minden lényből kiderül, hogy egy érző emberi lélek lakozik benne, az egész világegyetem is egy érző emberi lélek, az élő világegyetem, ugye Babba Mária vagy Tündér Ilona. Na most akkor magáról karácsony alapgondolatáról szeretnék mondani, mint a legfontosabb gondolatot, hogy hogyan lehetne megfogalmazni karácsony alapgondolatát. Karácsony alapgondolata egy mágikus alapgondolat, egy olyan gondolat, amelyik egy másik kultúrában született, egy olyan kultúrában, amit nem ismerünk, és ami ellen kézzel-lábbal kapálózik a modern kultúra, hogy az nem lehet igaz, hogy az nem valóságos. Mert mit mond a karácsonynak az alapgondolata, hogy karácsonykor gyújtsunk tüzet a karácsonyfa ágain, mert ezáltal valami nagyszerű, valami csodaszép történik, hogy pontosan mi azt mi nem tudjuk ma, hogy csak azt gondoljuk és úgy éljük át, hogy valami szép, valami emberi, de valóságban én úgy gondolom, hogy ez, ahogy már utaltam a téli napfordulón a kőkörök közepén rakott tüzekkel kapcsolatban, utaltam erre a gondolatra, azáltal, hogy karácsonykor fényeket gyújtunk a karácsonyfán, kifejezzük azt, hogy a lelkünk, az tulajdonképpen a lelkünkben gyulladó tüzet, lelkünkben gyullad egy fény a világegyetem iránt, amiben a csodát, hogy élhetünk itt a Földön, ennek az örömét megpróbáljuk visszaadni a világegyetemnek, hogy jelezzük azt, hogy igen, tudunk róla, tudjuk azt, hogy tőle kaptuk az életet, és azt szeretnénk, hogy a teljes képességedet nyerd vissza, mármint az élő világegyetem. Ezt a gondolatot fejezi ki az a parányi kis gesztus, hogy meggyújtjuk a fényeket a karácsonyfán. Ez egy mágikus gondolat, mert hogyan fogja föl ezt egy modern ember, mondjuk egy fizikus. Egy modern fizikus azt mondja, hogy kérem szépen, gyújthat akárhány ember, akárhány parányi kis fényt a karácsonyfákon,
annak soha semmiféle befolyása nem lesz a kozmikus viszonyok alakulására, a csillagok fejlődésére. Nevetséges azt gondolni, vagy szánalmas, ugye ahogy mondja egy-két keményebben fogalmazó tudós, hogy annak, hogy a karácsonyfán, vagy a lelkünkben, vagy bármiféle folyamatot elindítunk itt a Földön, annak nem lehet se gravitációs hatása, se egyéb fizikai hatása arra vonatkozóan, hogy a csillagok újjászülessenek, vagy a világegyetem újjászülessen. Tehát ez az egész fizikailag teljesen tarthatatlan. Tehát tulajdonképpen két világ áll egymással szemben, a modern világ, ami azt mondja, hogy kérem szépen ez egy babona, ez egy szokás, aminek tulajdonképpen semmiféle valós alapja nincs és nem is lehet. És a másik oldalon ott áll az emberiség, aki pedig gyakorolja ezt a hatást, gyakorolja ezt az ünnepet, alkalmazza abban a hiszemben, hogy ennek igenis van valamiféle hatása, bár a modern emberiség már nem is igazán tudja pontosan, hogy mit is csinál ilyenkor. Mint ahogy abban sem tudjuk, amikor azt mondjuk, hogy jó napot. Hát miért mondjuk azt, hogy jó napot? Ugye hát most azáltal, hogy ilyen hanghullámokat keltünk a levegőben, hogy jó napot, ugye most azáltal így rezeg a levegő, hát miért lenne azáltal valakinek jó a napja? Ugye ez tulajdonképpen egy babona, ugye egy fizikus nem gondolja komolyan, hogy azáltal, hogy valaki így rezgeti a száját, és ilyen hanghullámokat kelt, annak bármiféle módon abba az irányba terelni a másiknak a napját, hogy az jobb nap legyen. Biztos és világos, hogy ezek a parányi rezgések nem alkalmasak arra, hogy átalakítsák a másik embernek a viselkedését, mert lepattannak a testéről, ezek a hanghullámok gyorsan elnyelődnek, tehát tulajdonképpen a napját jottányit sem befolyásolhatják. Mégis azt szoktuk mondani, hogy jó napot. És hát azt, hogy nem mondjunk arról, mert a fizikusok azt mondják, hogy ennek semmi hatása nem lesz, úgysem, tehát ez tulajdonképpen egy fölösleges, értelmetlen gyakorlat. Mégsem, egyszerűen nem vagyunk hajlandók lemondani szerintem arról, hogy azt mondjuk, hogy jó napot, mert mégiscsak valahogy, ez valahogy napnál világosabb, hogy ennek van valamiféle hatása. Nem igaz? És hogyha ennek van hatása, akkor a karácsonyi alapgondolatának is van valamiféle hatása. És miről van itt szó? Hogyan lehet ezt megérteni? Ott van például, én ezt az édesanyja és a gyermeke példáján mutatom be. Az édesanyja neveli az újszülött csecsemőjét, és ránevet gyakran. Na most akkor, hát ez tulajdonképpen miféle cselekvés az? A fizikus mondhatná, hogy hát most miért nevet rá a gyerekére? Hát nehogy azt higgye. Most, hogyha lemérnénk a gyereket egy nevetés előtt, hogy az édesanyja ránevetett és utána, ugyanannyi gram a gyereknek a súlya, tehát ez tulajdonképpen a gyerek fejlődéséhez nem járul hozzá, mert egy grammal se lesz kövérebb a gyerek attól, hogy az anya akárhányszor ránevet. Tehát tulajdonképpen az anya teljesen fölöslegesen nevet rá a gyerekére. Tehát tulajdonképpen ez egy ilyen maradi babona, amit tulajdonképpen az édesanyjának nem kellene gyakorolni. Azonban szerintem ezek már mutatják, hogy itt a másról van szó, olyasmiről, amit a fizikus nem vesz figyelembe. Itt nem fizikai hatásról van szó, nem élettelen rendszer hat az élettelen rendszerre, mert akkor lenne jogos a fizikai megközelítés. Hanem itt arról van szó, hogy egy élőlény hat egy élőlényre, az édesanyja a gyerekére. És az egyik lélekben kigyulladó érzés, az édesanyjában kigyullad a szeretet a gyereke iránt, és a gyereke ezt valahogy, mivel van lelke, megérzi. És ezáltal a gyerek másképp fog akkor viselkedni, hogyha az anyuka rendszeresen ránevet, mint akkor, hogyha az anyukája mindig papopát vágna, amikor a gyerekre ránéz. Ugye előbb-utóbb az olyan gyerek valahogy lelkileg nehezen tud fejlődni. És hát a 21. században a Kopp Mária szerint a legnagyobb fenyegetés az emberiség számára a magatartászavarokban, a lelki betegségekben áll. Tehát ez egy igazán alapvető folyamat, egy igazán alapvető jelenség, az, hogy a lelkileg rendben van-e az ember vagy nem, ezt nem lehet figyelmen kívül hagyni, hogy kérem, az nem fizikai folyamat. Ez nem fizikai folyamat, de egy valóságos folyamat. Na most, ahogy az édesanyja és a gyereke között van egy lelki kapcsolat, élő kapcsolat, az egyik lélek a másik lélekkel közvetlenül kapcsolatba tud lépni, és az csak egy jelzés, hogy az anyuka mosolyog, ami elősegíti, hogy ez a lelki kapcsolat könnyebben létrejöjjön, de valójában itt közvetlenül az egyik érzés a másik érzése, a másik élőlénynek a lelkében ki tud gyűjteni egy érzést. Akkor is, hogyha az elő tudja segíteni. Na most akkor, hogyha az édesanyja és a gyereke között valóságos az a kapcsolat, amit például a mosoly is közvetít, akkor a karácsony alapgondolata is valóságos. Igaz, hogy mágikus kapcsolat, mert a tudományban ezt még nem ismeri a modern tudomány, mert a lélek-lélek kölcsönhatás az egy mágikus folyamat, hogy attól, hogy én azt érzem, miért gondolom, hogy a másik
is kigyullad egy érzés, azért, mert a világ az ilyen. Nem csak fizikai rendszerekből áll, hanem az élet, a lélek az ilyen természetű, mágikus természetű, és amikor az ősi ember úgy gondolta, hogy a világegyetem él, akkor az olyan kapcsolat állt fent az ősi emberiség és a világegyetem között, mint az anya és a gyereke között. Élőlény kapcsolatról van szó. Tehát nem attól változik meg a világegyetem fejlődése, hogy kigyújtjuk a gyertyákat a karácsonyfán, és a gyertyának a melege az megváltoztatja a csillagoknak a fejlődési ütemét, hanem arról van szó, hogy az csak egy jel, hogy meggyújtjuk a karácsonyfán a gyertyákat, de az igazi folyamat, ami változást előidéz, az nem maga a gyertyagyújtás, hanem az, amit belül érzünk. És ez a folyamat az, hogyha tényleg igazán átéljük, akkor kigyújt valamit a világegyetem lelkében, és mivel a világegyetemnek a folyamatait a lelke irányítja, ahogy a mi testi folyamatainkat is a lelkünk irányítja, ugye a kvantumvákuumon keresztül, tehát hogyha mi kigyújtunk egy új érzést a világegyetemben, akkor a világegyetem fejlődése ténylegesen megváltozhat. Érthető, amit mondom? Messzeható, mélyreható gondolat. Nem csoda, hogy a modern világ nem volt képes ezen megbarátkozni, és idáig eljutni, hogy az ilyen típusú gondolkodást egyáltalán felfedezze, de létezik, gyakoroljuk, minden normális ember, minden ember tudja, hogy ez működik, hogy ilyen van, hogy emberek vagyunk, és az azt jelenti, hogy lelkünk van, és a lelkünk közvetlenül kapcsolatba tud lépni egymással. És karácsony idején az a nagyszerű, hogy nem ember-ember kapcsolatról van szó, nem földi ember kapcsolatról van szó, hanem magával az élő világegyetemmel lépünk lelki kapcsolatba. És ez iránt, a kozmikus élőlény iránt gyújtunk ki érzéseket a belső világunkban. Karácsony ünnepén ez a belső fény, ami a világegyetem élő lény mi voltára irányul, ezt a belső fényt kell magunkban kigyújtanunk ahhoz, hogy a világegyetem fejlődését olyan irányba változtassuk, amilyen irányba a legjobb kívánságaink szerint szeretnénk, hogy haladjon, és hogyha ezt megtesszük, és a belső világunkban valóban kigyújtunk egy erős ilyen érzést, akkor az várható, hogy ennek lesz valamiféle, előbb-utóbb lesz valamiféle valós eredménye, mert a világ az ilyen, az élőlények azok már csak ilyenek. Na hát, ezzel gondolom, hogy új fényben világítottam meg a karácsony alapgondolatát, ami alkalmas arra is, hogy karácsony ünnepén valóban egy kicsit elmélyedjünk, és ténylegesen arról gondoskodjunk, hogy tényleg kigyújtsunk valamit a lelkünkben, és ne elégedjünk meg azzal, hogy szertartásosan, mint aki nem tudja már, hogy ennek a szertartásnak mi is az igazi jelentése, hogy meggyújtjuk a fényeket a karácsonyfán, és örülünk. Örülünk, de tulajdonképpen egy kicsit nem tudjuk pontosan, hogy miért és hogyan, és hogy ennek mi a jelentősége. Jó tudni és látni, hogy ennek lehet valóságos értelme és valóságos jelentősége, van egy valóságos összefüggési rendszere, van egy valóságos alapja, amivel tudunk élni, hogyha akarunk. És hát rajtunk áll, hogy ténylegesen éljünk is ezzel a képességgel. Tehát élő kölcsönhatásról van szó, egy mágikus hatásról, és ez a mágikus hatás, ez gyakorolható. Na most az is érdekes, hogy a karácsony ünnepe, tehát akkor ezek szerint sok ezer éves múltra tekinthet vissza, az emberiség ősmúltjára nyúlik vissza, és hogyha megnézzük, a történelmen kimutatható, hogy az 1600-as évekig tűzzel vassal írtották karácsony ünnepét. A földi hatalmasságok összefogtak karácsony ünnep ellen, be volt tiltva, mint az én zenekarom is annak idején, a VHK. A karácsony ünnepe ugyan a légynek nem ártott, de valahogy a modern világ az olyan, hogy karácsony ünnepét úgy betiltotta, mint annak a rendje és módja. Főben járó bűn volt, ugye a harmadik brandenburgi Frigyesnek a választófejedelem rendelkezései között is fennmaradt, főben járó bűn volt, hogyha valaki karácsony idején, téli napforduló idején egy karácsonyfát állított a saját otthonában. Idáig elmentek, és rendelkezéseket hoztak, hogy súlyos bűnt követ el az, aki karácsonyfát állít a karácsony idején, akkor is, hogyha még mentegetőzik, hogy ő tulajdonképpen a Szentléleknek állítja azt a fát, akkor is ez egy súlyos bűn. Úgyhogy a földi hatalmak kimutatható, hogy évezredeken keresztül mindent megtettek a földi hatalmasságok, hogy végképp eltöröljék a múltat, és eltöröljék a karácsonyt,
És ez a karácsony alapgondolata, nem volt semmiféle földi hatalmasság mellette, és ez a gyenge kis védtelen kis karácsonyfa az összes földi hatalmasságnak több ezer éves összes munkáját képes volt efelé kerekedni, és az a védtelen kis karácsonyfa győzött, és ma bevonult az emberiség legnagyobb ünnepe. Nem volt pártfogója, maga a gondolat, maga az ünnep, a sors akaratából, vagy talán az élő világegyetem akaratából képes volt minden földi hatalmasságnak fittyet hányni, és az ő akarata győzött, és a földi hatalmasságok elmehettek a sóhivatalba. Karácsony ott van, ragyog, és ma is folynak el karácsony ellen a különböző akciók, de karácsonynak az erejét ez semmivel nem csökkenti. Az a zene, amit itt hallottunk az előadás előtt, az a Vágtázós Odaszarvas Tiszta Forrás című lemezéről volt hallható, ezen szerepel ez a dal az ősi karácsonyról, és aminek a zene lakodalma a címe, és ennek a szövege ugye itt olvasható: karácsonyi éjjel csillagok zenélnek, napköszöntő fénnyel, égigérő tűzzel, megnyílik az égbolt, ilyen szép még nem volt, zene hallik az égből, az ég kellős közepéből, haj regőrejtem, haj regőrejtem. Ilyen régi regős énekek is összefüggnek ezzel az ünnepkörrel. Erről a zenekarról, a Vágtázós Odaszarvasról írták, hogy aki egyszer meghallja, soha többet nem felejti el, mindig keresni fogja. És a Végtelen Ázsiáról, amik a Mahasz listán is a 7. helyig jutott el, azt írták, hogy a magyar egyetemes kultúra igen fontos alkotása, méltó tisztelgés Bartók Béla és Kodály Zoltán szelleme előtt. És a Csillaglovaglás című harmadik lemezről is azt írják, hogy magyar akcentussal kapcsolódhatunk a világegyetemhez általa, és hogy igazából ez a zene, a Csodaszarvas zenéje az összetartozásról szól, arról, hogy 1000 szálon függünk egymástól, akár a kozmosz és földünk, akár a természet és az ember, akár az egyes emberek egymáshoz való viszonyát nézzük. Ennek az érzésnek a megnyilvánulása mindenfajta vágtázó muzsika az összetartozásé, amelynek a Csodaszarvas a népzenéhez közelebbi, hagyományosabb hangzásvilágát képviseli. Na most előadásom végére érve megemlíteném azt, hogy hoztam ebből az Élő Világegyetem könyvének az újra megjelent 2012-es kiadásából, ami az előző kiadáshoz képest a tartalmában, a lapszámot tekintve 60%-ban új anyagot tartalmaz, de igazából a gondolat minőségét tekintve úgy gondolom sokkal mélyebbre hatol, tehát lényegében egy új könyv. Aztán a Történelmünk központi titkai című könyvét megemlíteném édesapámnak, Grand Pielka Endrének, aztán az Életünk és a mindenséget átható rend című könyvet, a karácsonykönyvet abból is hoztam, és az Attila és a Hunok című könyvet is megemlíteném, a Magyarok Istenének elrablása, édesapám könyve, a Királygyilkosságok, aranykincsek hulltak Hargitára, őshonosa a magyarok Kárpát-medencében Grózdrínyi Miklósról. Ezeket a könyveket. Itt van az Első emberiség és az ember rendeltetése, a Királyi mágusok ősnépe a magyar című könyv. Aztán itt az Attila és a Hunok című könyv, Életünk és a mindenséget átható rend, őshonosa a magyar a Kárpát-medencében, fejezetek a székelység őstörténetéből. A kiadvány már megjelenése előtt kiérdemelte a kultikus jelzőt, nem véletlenül. Itt van az Élő Világegyetem könyvének a 2012-es kiadása, és megemlíteném még azt, hogy a VHK újjá alakult, és megjelenik, 13 év volt az első stúdiólemezünk, mégpedig éppen ma jelent meg a lángoló gitárokon és a dalok.hu-n, és a jövő héten jelenik meg majd CD alakban. És hát ez a borítója, itt is látható egy ilyen paripa, egy kozmikus táltos paripa. A Veled haraptat csillagot, ez a címe az új lemezünknek, itt is ilyen mágusokat látunk, ez a hátsó borító. És igen, itt van maga a CD-nek a borítója, az így fog kinézni. És 2012. hó 21-én, amikor sokan a világvégét várják, egy világvége fesztivált rendeztek a Petőfi Csarnokban, de hogy mégse legyen a világnak vége, ezért meghívták a VHK-t, hogy ugrassza ki újra a világösztönt, és szülessen újjá a világegyetem, éppen december 21-én, nem véletlenül, ugye a téli napfordulónak, a karácsony ünnepének az ősi
időszaka ez, december 21-e, és hát erről a VHK-ról mondták azt, hogy minden idők legjobb etno-punk zenekara a világon, úgyhogy ez nem akármilyen élmény lehet, akár éppen ezen a téli napforduló napján. Köszönöm szépen a figyelmet! Súlyos gondolatokat hallottunk, és hát legalábbis nekem ez még hosszú vágódást kíván, de minden esetre bizonyítékát nyújtotta annak, ami egy ősi mondás, hogy kellett öljön a pénz. Na most ez nagyon cáfolja azt a kijelentést is, hogy a karácsony ünnepének a szokása nyugatról jött hozzá. Ezzel kapcsolatban elmondanám, hogy ismerek egy kutató zenetudós, és az ő állítása az, hogy a magyar oktatási rendszerben talál, hogy a zene szerszámokat, hangszereket mi nyugatról vettük át. Nyugaton viszont az áll a tankönyvekbe, hogy keletről jött az összes hangszernek a ősi formája. Most van még egy gondolat, amit elmondanék, és kíváncsi vagyok, hogy megerősíti-e. A agy működésével kapcsolatban nagyon egyszerű példát olvastam régebben. Ez arról szól, hogy minden, ami létezik, az egy magasabb minőségnek a teremtése. Magasabb minőség hoz létre egy alacsonyabb minőséget. Egészen profán hasonlat, egy asztalos létre tud hozni egy asztalt, de fordítva nem lehetséges. Na most az agy egy fizikai természetű dolog. Egy fizikai természetű dolog hogy tud létrehozni gondolatot, ami egy magasabb minőség. Tehát itt egy kérdőjel volt, viszont erre a kérdőjelre most kaptunk választ. Nagyon köszönöm a kérdést, és szeretném kiegészíteni, köszönöm szépen, mert módot ad arra, hogy a karácsonnyal kapcsolatban még egy nagyon fontos észrevételt tegyek. Honnan ered karácsony elnevezése? Ugye a magyar karácsony szó, magyar karácsony kifejezés nem nyugati átvétel, mert nyugaton nem úgy hívják a karácsonyt, ahogy magyarul, hanem Christmasnek hívják, ugye angolul, franciául Noel, ugye németül Weihnacht, tehát nem onnan vettük. A karácsony az egy külön, és addig, ameddig a nyugati elnevezések azok mind valahogy a kereszténységhez köthetők, addig a karácsony elnevezés pedig valami ősibb múltat látszik jelezni. Tehát már a karácsony elnevezésben is ott rejlik valami, ami nem 1600-as évektől nyugatról ered, hanem valami ősi és magyar eredete utal. Na most a hivatalos vélemény szerint, kapcsolódva az ön első kérdéséhez, a hivatalos vélemény szerint a karácsony szó az szláv eredetű. Hát ezen szintén az történt ezzel kapcsolatban, hogy évekig ott álltam, és nem tudtam, hogy erre most mit gondoljak, és hogyan lehet tovább jutni, de aztán egyszer csak megmozdultak az agytekervényeim, hogy ilyesmi időnként előfordul, a legjobb családban is, és megnéztem azt, van egy mitológiai enciklopédia a könyvtáramban, egy orosz nyelvű, amit 1988-ban jelent meg, egy kétkötetes mitológiai enciklopédia, mitológia, tehát karácsonyról szó van, benne orosz szerzők állították össze, tehát akkor nyilatkozhatnak arról, hogy karácsony az milyen eredetű, az orosz szemszögből, és akkor ott beszélnek a karácsony címszó alatt arról, hogy a karácsony szó az honnan ered. És azt mondják, hogy a karácsony szó az nem szláv eredetű. Nálunk Magyarország azt mondják, hogy szláv eredetű, de a szlávok azt mondják, hogy nem, köszönjük szépen, nem. Nem az, hanem szarmata eredetű minden bizonnyal. Na most mert volt egy olyan szarmata isten, aki napisten, aki december 21-én ünnepelték az ünnepét, és hogy is, igen, Kurszán, vagy valami ilyesmi,
volt a neve, most itt a könyvemben szerepel, a Karácsony című könyv pontosan szerepel, hogy milyennek a szarmata neve, hogy a szarmaták azok igazából a szkítáknak az egyik ága, akik az időszámításunk körüli évszázadokban Közép-Ázsiából, Médiából jöttek az eurázsiai síkságra újra megerősíteni az egységes eurázsiai magyarságot 2000 évvel ezelőtt. És hát a mai Lengyelországot is ugye szarmata síkságnak nevezték. Na szóval lényeg az, hogy itt is a Kárpát-medencében évszázadokig nagyon erős szarmata jelenlét volt. A rómaiak azért nem tudták elfoglalni a Kárpát-medencét, legalábbis csak a Dunántúl, mert a szarmatákat nem voltak képesek legyőzni, nem voltak akárkik a szarmaták, az egész római hadsereg nem bírt velük. Na és ezeknek a szarmatáknak ők tőlük ered a karácsony elnevezés. És ezek a szarmaták pedig valahogy a kurszán körasszony, én végül is a körasszonyra vezetem vissza. A körasszony az a napnak és a természet anyának, körasszony, kurszán, karácsony. Nagyon részletesen megvizsgálom egy külön fejezetben, hogy miért gondolom pont azt, hogy pont erre vezethető vissza karácsonynak az eredeti magyar alakja. De az az érdekes mindesetre, hogy addig, ameddig nálunk ki van tagadva a magyar eredet, és a szlávokra van visszavezetve, a szlávoknak pedig visszavezetik ezt a magyar eredetre. Tehát, hogyha nekik jobban hiszünk, mint a magyar megtagadó eredetnek, akkor ugye látszik, hogy ez itt is bejön a magyar szál. Köszönöm szépen. Igen? 3 gondolat, nem lehet? Egyedül a magyarságban van meg ez a génállomány. A magyar nők körében van meg ugyanez a génállomány. Sehol máshol. Tehát valahol a kirajzás a boszniai piramisok völgyéből eljutott Amerikáig, és eljutott Afrikáig, és sokfele a világba. Tehát több kirajzás is volt, nem csak az egy általában megmutatott. Hisz bizonyították, hogy Amerikában, Közép-Amerikában van olyan indián népesség, aki érti a magyart. Tehát eljutottunk odáig. Igen, hát itt ezek messzevezető kérdések, olyan nagy kérdések, amik egyrészt több évszázados ellenkezésbe és ellenkező irányú tudatbefolyásolás miatt nehéz ezeket a kérdéseket a valós értékükön tárgyalni. Mindesetre megemlíteném azt, hogy egy Höbling Tamás nevű hivatásos történetíró 2 kötetes munkát adott ki, 2010-ben jelent meg, azt hiszem a második kötete, vagy 2010-2011-ben, 2 kötetes alapos munka egy hivatásos történésztől, amiben például amiben megcáfolja azokat a hivatalos történetírásnak az alapszemléletét, és azt mondja, hogy a hivatalos, ilyen mondatok szerepelnek benne, hogy a hivatalos magyar történetírás 200 éves menekülés a hun-magyar rokonság elől. És ezt egy hivatásos történetíró írja. Tehát látni kell, hogy az igazság, hogy mondjam, a hazugot hamarabb utolérik, ugye, mint a sánta kutyát. Az igazság az valahogy sokkal előbb-utóbb felszínre kell, hogy derüljön. Az igazságot könnyű belátni, a hazugságra pedig úgy kell rámenni valakit. Nem lehet a hazugságot, túlságot. Hogy mondjam, a féligazságoknak az órái meg vannak számlálva. Előbb-utóbb ki fognak derülni olyan dolgok, amiket most éppen úgy alakult a történelem, az elmúlt 100-200 évben sok mindent alapvetően ellenkező előjellel láttattak velünk, mint ahogy ez a valóságban történt. Tehát ebben szerintem sok igazság van, tehát amit ön említett. Abban is én úgy gondolom, hogy valóban időszámításunk előtt 35 000 körül is volt egy nagy kivándorlás a Kárpát-medencéről. Én úgy gondolom, hogy a Kárpát-medencéből jött létre az emberiség. A Kapu című folyóiratban, ahol a szerkesztőbizottsági tag is vagyok, egy egész cikksorozatom jelent meg arról, hogy a Kárpát-medence az emberiség bölcsője, és hogy 10 millió évvel ezelőtt itt már 2 lábon járt és beszélt az ősi ember. Ez is nagyon másképp hangzik, mint amit az iskolában tanítanak, mert ott 30-40-50 ezer éves múltról beszélnek, miközben azért vannak olyan hivatalos egyetemi tankönyvek, amiben több millió éve azt írják, hogy több millió éve tud beszélni az ember. Tehát érdekes, ugye, hogy ilyen óriási eltérések még a hivatalos nézeten belül is fennállnak, de persze én nem csak egyszerűen azt állítom, hogy 10 millió éve 2 lábon jár és beszél az ember,
hanem bizonyítom, mégpedig Kretszói Miklósnak, az ősemberkutatásnak világszerte talán a legkiemelkedőbb szakértőjének a külön monográfiája révén, amit 2004-ben jelent meg angol nyelven, a Nemzeti Múzeum végül is 7 év halogatás után mégiscsak kiadta, és nekem sikerült megszereznem belőle az egyik utolsó példány. És Kretszói Miklós volt az, aki egy világkonferencián sikerült meggyőzni a világ antropológusait, hogy valóban az emberiség a Kárpát-medencéből ered, de ez a 85-ös évben volt Görögországban ez a konferencia, és utána megint visszatértek az afrikai eredethez, miközben az megint hamis érvek alapján. Tehát ez egy olyan tudományos kérdés, amiről nagyon sokat vitázni lehetne, de én úgy gondolom, hogy mindent összevéve, és röviden csak inkább jelzés szinten, mert különben itt minden állítást alaposan és körültekintően bizonyítani kell. Én csak azt tudom itt most elmondani az időszűkére való hivatkozás, hogy ezeknek sok alapja van, amiket mind dokumentálok és alátámasztok a munkáimban. Hozzátenni és kérdezni és szeretne a hölgy, igen? Az egyik, hogy egy másik nézet szerint a Kerecsen-sólyomtól eredeztetik ezt az ünnepet, ami megint ugye nagyon közel áll az ős eredetünkhöz, tehát lehet, hogy mind a kettő állítás igaz. És még annyi kérdésem lenne, vagyis hát majd én is elmondanám ezzel a világ végével kapcsolatban a véleményemet, hogy azért az idei év karácsonya az egy kiemelt karácsony, úgy gondolom, hogy ezzel kapcsolatban mondanám valamit. Köszönöm szépen. Hát ez valóban egy elég viszonylag azt lehet mondani, hogy ismert nézet, hogy a karácsony a Kerecsenről neveztük el. Na most fölmerül a kérdés, hogy akkor mit jelent a Kerecsen, és hogy melyik volt előbb, a Kerecsen-sólymot neveztük el először Kerecsennek, és a karácsonyt ezután. Nem tudtuk, hogy hogyan nevezzük el karácsonyt, és akkor ott volt a Kerecsen-sólyom, ami viselte a Kerecsen nevet, és akkor utána a Kerecsen-sólyomról elneveztük karácsony ünnepét. Lehet, hogy azt gondolják, hogy mivel karácsony ünnepén ugye a sólyom röptetés a nap felé szintén jelen volt, és hogy ahogy föl kell a nap a hajnalban, akkor a sólymok arrafelé röpülnek, tehát ebben is van egy ősi magyar hagyomány, mint a sólyom az mindig is a magyarságnak egy szent madara volt. De azt gondolom, hogy látható ebből is, hogy itt is összekapcsolódik a sólyom és a nap. És a sólyom is azért volt többek között a magyarságnak egy különösen értékes, jelképi értékkel bíró madara, mert a nappal hoztuk kapcsolatban, napmadárnak tekintettük. Tehát én azt gondolom, hogy a nap az az alapvető jelkép. A napistenhit az sokkal jelentősebb, szerintem alapgondolat, az a meghatározó, és a turul és a sólyom az mind innen nyeri az elsődleges tartalmát. Tehát az én megítélésem és az én legjobb megértésem szerint, amit csak ideiglenesnek tekintek, és hajlandó vagyok tanulni, hogyha valaki tud ebben érveket fölhozni, akkor persze nyitott vagyok, és elfogadom, hogyha igaznak fogadható el. De úgy gondolom a legjobb belátásom szerint, hogy itt a nap az, amelyik a kiinduló alap, az égitest, és a Kerecsen-sólyom kaphatta erről a nevét. Tehát itt a körasszony az őrzi, a karácsony elnevezés az a napnak a nevét őrzi. Itt egy napünnepről van szó alapvetően. Az ókori kőkörök azok igazából naptemplomok voltak, napszentélyek voltak, tehát én úgy látom, hogy itt az az alapvető, azt kell látni. Akkor is, hogyha a Kerecsen-sólyom ugyanebből a gondolatkörből fakad, és ugyanezt a jelképiséget képvisel, ugyanúgy a napnak a jelképe, és azért is kapta ő is ezt a nevet, ami a karácsony nevével összefügg. Azt, hogy az idei karácsonynak különös jelentősége lenne, azt kíváncsian hallgatom, hogyha erre bármilyen közelebbi érvet kapok. Úgy gondolom, és nagyon remélem, hogy így van, már nagyon ránk férne, hogy valóban legyen valami komoly és felemelő változás. Először is a világ végével kapcsolatban pont beszélgettem, egyébként gyógyítok, és egy nagyon kedves betegemmel, nem is betegemmel, hanem egy kedves barátommal beszélgettem, és nagyon sokan félnek, most azt gondolom, ettől a 2012-es változástól,
amivel ugye riogatnak minket, nem véletlenül. Tehát a világ vége az úgymond tényleg itt van, mert ennek a világnak vége van. Tehát ezt jól látjuk, hogy olyan változások vannak most, amik túlmutatnak az anyagi világon, ugye? Tehát és így a szellem irányában, tehát a felemelkedés felé vezetnek, és tulajdonképpen a pénzvilág, az anyagi világ, ez mind az eddig úgy gondoltuk, hogy a világunk alapjait jelentik, ezek most már nem fogják azt jelenteni. És így, tehát ilyen értelemben abszolút nem kell tartanunk vagy félnünk a világ végétől, legalábbis én azt gondolom. A másik pedig, hogy ez a fajta dimenzióváltás, amiről megint elég sokat beszélnek, meg azt gondolom, hogy sokan észrevettük azt, hogy kicsit átsejlik a fátyol, tehát hogy ez most lehet, hogy nagyon túl misztikus lesz, nem ilyen kézzelfogható, mint amit eddig itt elhangzottak, de azért lehet, hogy sokan érteni fogják, hogy miről beszélek, próbálom rövidre zárni, hogy eltűnik a fátyol a két világ között, tehát a transzcendens, vagy az isteni, és a földi, vagy az emberi világ között. Tehát úgy látszik, hogy sokat gyújtogattuk a fényeket ahhoz, hogy a kettő kicsit összeérjen, és ez a kvantum vákum, vagy ahogy itt Attila fogalmazott, ez lehet, hogy elég erős ahhoz, hogy néha át is nyújtsuk egymásnak a kezünket, mint ahogy ugye Michelangelo-nak a képén is látható, festményén, a Sixtusi kápolnán. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy itt félnivalója senkinek nincs, és hogy észrevesszük azt, hogy a szellemvilágból nagyon sok segítséget kapunk, nagyon sok, nevezhetjük angyaloknak vagy bárminek ezt a segítséget, de hogy sok gondolat valóra válik, meg sok teremtésünk. Úgyhogy én mindenkit arra búzítok, hogy pozitívakat gondoljon és teremtsen, és szeretet jegyében teljen ez a karácsony. Köszönöm. Igen, hogyha nincsen több kérdés, akkor... Vagy van még? Igen, ott van egy hölgy. Azt szeretném megkérdezni, hogy egy ilyen láttam, de nem került rá sor, hogy bizonyos zsinaton döntöttek arról, hogy a vízkereszt időpontjáról december 21-e felé essen Krisztus születése. És ez akkor a karácsonyt átfedi, vagy lefedi, vagy ezt az ősi ünnepet, ami volt, és a napünnepnek tekinthető, azt ráépít valami újat, valami keresztényt. Ez mennyire volt tudatos döntés, és mennyire el akarta fedni a régit, vagy valamit megőrzött belőle, vagy minek tekintsük ezt a döntést? Igen, köszönöm szépen. Tehát itt, hogy Jézusnak a születését áthelyezték 325-ben, nyilván, hogy régebben jobban tudták, hogy mikor született, és mégis áthelyezték a születésnapját mesterségesen, tehát, hogy úgy mondjam, hatalmi szóval, karácsony ünnepére, és valóban itt én azt gondolom, hogy itt egy ilyen politikai szándék nyilvánul meg ebben, mint ahogy abban is, hogy a régi magyar napisten hitnek az emlékét is megpróbálták tűzzel-vassal kiírtani, és ahol napocskát énekeltek a régi magyar hagyományos versekben, énekekben, ott most a nap helyett Jézust kellett énekelni, tehát nem csak a karácsony ünnepét próbálták keresztény előjelővé változtatni, hanem ez következetesen. Az egész magyar hagyományban mindenhol, ahol a nap szerepelt, a napot kivették onnan, és helyén állították az új általuk előnyben részesített szereplőt. Tehát ez egy következetes eljárás volt, és így lehetett egyébként a magyar hagyományokat is részben megőrizni, hogy nem nyíltan őrizni a magyar hagyományokat úgy, ahogy volt, hanem a lehetőség szerint ugye az éppen megkövetelt fegyveres erőszakkal, intézményrendszerrel, halálos fenyegetésekkel megkövetelt
szereplőt helyettesítették be oda, amit át akartak menteni. Ugye, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez látható, tehát ez azt is mutatja, hogy igazából oda kell figyelni arra, hogy a magyar hagyományban milyen lehetett eredetileg. Sok mindent az utóbbi 1000 év alatt átértékeltünk ennek a behelyettesítésnek a következtében. Érdemes elgondolni azt, hogy mindezt visszaállítani, mert ott van Mahatma Gandhinak az a gondolata, hogy örülök annak, hogy ha idegen kultúrák szele fúj be az ablakaimon, de ne akarjanak ledönteni a lábamról, és ne akarjanak ők lenni az urak az én házamban, hanem tehát örülhetünk annak, hogyha sokféle vallással megismerkedik a magyarság, de ne akarja egyik se a saját magyar vallásnak, a magyarság önazonosságát lecserélni, és mesterségesen egy kívülről eldöntött önazonosságra fölcserélni. Ugye, tehát, hogyha nyilván, hogy ha valakinek a gyerekének van egy bizonyos lelki önazonossága, egy családhoz tartozik, ne akarják az iskolában átnevelni, és azt mondani neki, hogy minden, ami a családjához köti, és arra emlékezteti, azt tagadja meg, és mától kezdve nem így hívják, hanem pont ellenkezőleg, vagy most egy új igazgató van, akkor most az igazgató családjához tartozik, és minden, ami eddig volt, és a saját családja volt, saját édesanyja, édesapja, azt most úgy kell mondani, hogy az most az igazgató nő és az igazgató nőnek a férje. Tehát ugye ez nem lenne, nem hiszem, hogy sok szülő örülne annak, hogyha ilyen változások lépnének föl. Ugyanez a helyzet szerintem minden hasonló vonatkozásban, tehát hogy úgy mondjam, Isten és ember előtt tartozunk annyival magunknak, hogy ezeket a kérdéseket megpróbáljuk tisztán látni. És én úgy gondolom, hogy Mahatma Gandhinak ez a gondolata lehetővé teszi azt, hogy visszanyerjük a tisztánlátásunkat és a lelki épségünket is ebben a vonatkozásban. Igen? Annyit, hogy ilyen pozitívan beszéltünk arról, hogy a jövőkép mennyivel pozitívabb lesz, mint a jelen, tehát akkor az aranykornak a visszatérését is várhatnánk esetleg. Ebből kifolyólag erről az aranykorról egy kicsit, ha beszélnél, azt nagyon megköszönném. Igen, az aranykor, édesapám úgy látja, Grand Pierre K. Endre, hogy az emberiség története alapvetően két szakaszra osztható, egy több millió éven keresztül tartó aranykorra, és egy néhány ezer év óta tartó hatalmi korra, egy hatalmi világkorszakra. Van egy tanulmánya, az a cím, hogy Eltemetett világkorszak, a mágikus kor, ez az Attila és a Hunok című könyvben egy az egyben újra megjelent. És ennek az aranykornak tehát valóban néhány ezer évvel ezelőtt lett vége, amikor ez a hatalmi berendezkedés, az erőszakos intézményrendszerek, amit a múltat végképp el akarták törölni, és az aranykornak az emlékét is megpróbálták minden tűzzel vassal kiírtani, tehát nem csak a magyarság történelme került tiltó listára, vagy fekete listára, hanem az egész emberiség, minden európai népnek az őstörténelme, az egész emberiség közös emlékezete. Hogy lehet az, hogy nem tudunk arról, hogy mi történt velünk régebben? És a történelmet onnan számítjuk, amitől kezdve kifordult, úgymond a kereteiből, és a hatalmi erők vették át az irányítást. Attól kezdve ismerjük az ellenkező előjelű történelmet, és azt gondoljuk, hogy ez volt az egész, és nem is lehet másképp. Valójában úgy gondolom, hogy látni kell, hogy előtte volt egy természetes olyan társadalom, egy olyan berendezkedés, ami nem az emberiség ellenes volt, nem életellenes volt, nem természetellenes volt, hanem az élet, a természet mellett, ahogy Karácsony gondolata is, az ember és a világegyetem egylényegűségének a gondolatát fejezi ki. Az ember nem attól ember, mint ahogy a modern világban úgy állítják be, hogy a természettől elidegenedik, hogy a természettel szembe helyezkedik, hanem az ember attól ember, hogy érzőlény, hogy együtt érzőlény, hogy együtt érzünk egymással, együtt érzünk a természettel, együtt érzünk a világgal. Az, hogy amikor annak idején azt írta Vörös Marti, azért születtünk, hogy vigyük a világot előbbre, hát igen, a világot is előbbre kell vinni. Valahogy benne van minden sejtünkben, hogy nem csak magunkért, nem csak a magyarságért, nem csak az emberiségért, a világért és a világ ügyének az előbbre viteléért is születtünk ide a földre.
a világegyetem, a természet erői alakították ki azt, hogy a kromoszomáink hogyan kapcsolódjanak össze. 8 millió lehetséges testvérünk lehetett volna, hogyha ugyanaz az anyai és apai kromoszoma másképp kapcsolódott volna össze, nem úgy, ahogy most a miénkben, hanem másképp. 8 millió életképes testvérünk vagy ikertestvérünk lehetett volna, egy más kombinációnak megfelelően. Valójában azonban, ahogy erre utalok a könyveimben, valójában a sejt, amikor megfogant az apa és az anyai ivarsejt, amikor mi a fogantatásban létrejött az első sejtünk, akkor ez úgy jött létre, hogy a sejtmag lejátszotta az összes lehetséges életutat, és kiválasztotta a legnagyszerűbbet, ami a természet akaratának a legjobban megfelel, és annak megfelelően, ennek az életútnak megfelelően kapcsolta össze az anya és az apai kromoszómákat, tehát nem véletlenszerűen, nem a hőmozgásnak megfelelően jöttünk létre, mint ahogy a mai világ próbálja ezt ránk súlykolni, hanem annak is megvan az értelme, hogy mi születtünk pontosan meg, és nem a lehetséges életképes utódok, akiknek az élete esetleg üresebb, vagy kevésbé jelentőségteljes lehetett volna. A mi életünk hihetetlen jelentőségteljes tartalmat hordoz, a legjelentőségteljesebbet, amit ezekből a kromoszomákból ki lehetett hozni, és erről maguk a természet erői, az élő világegyetem erői gondoskodtak. Tehát úgy élhetjük az életünket, hogy van jelentőségteljes tartalma, és nekünk igazából feladatunk, hogy ezt a jelentést megtaláljuk, és ez a jelentés összefügg a természettel, tehát mi egy lényegűek vagyunk a természettel. Nekünk olyan társadalmat kell létrehozni, ami nem természetellenes, amiben nem fordulhat elő az, hogy a társadalom irányítói azok köszönő viszonyban nincsenek az erkölccsel. Ugye ez egy természetellenes helyzet. Ugye ez olyan, mint amikor a szúnyog vezeti az elefántot 2000 éven keresztül. Ugye hogy lehet az, hogy ez egy természetellenes helyzet, hogy a szúnyog vezesse az elefántot? Ennek előbb-utóbb meg kell változnia, de csak akkor fog megváltozni, hogyha mi magunk nem atomizálódunk különálló egyénekké, hanem tényleg összetartozunk úgy, ahogy Karácsony eszméjében is kifejeződik. Összetartozunk, egységes, élő, gondolkodó, értelmesen cselekvő szervezetet alkotunk, egy magasabb szintű szerveződést, magasabb szintű szellemiségért érvényesen cselekszünk. És az életünk ennek a jelentőségteljes tartalomnak a megvalósítására irányul. Bármilyen körülmények között is éljünk, a lelkünk fölött, a gondolataink fölött, az érzéseink felett mi rendelkezünk. És mi gondoskodhatunk arról, hogy ezek az érzések, ezek a gondolatok abba az irányba fejlődjenek, ami a tőlünk telhető, a születésünktől adott legmagasabb kiteljesedés felé irányuljanak, és hogyha ezt mi megtesszük, az életünk bizony úgy át fog alakulni, hogy ki fog szabadulni azokból a kényszerpályákból, amikbe a földi hatalmasságok kis porszemei próbálják terelgetni. Köszönöm szépen, és akkor megegyezném még, hogy a könyveknek egy jó része különleges kedvezménnyel kapható most itt az előadás végén.